Hiába tanul nagyon jól a gyerek, nem feltétlenül kell az általános iskola elvégzése után gimnáziumba menni, hiszen Győrben nagyon jó szakképzőiskolák is működnek, többeket már megmutattunk mi itt a híradóban, most megmutatjuk a konkrétban is a szakképzési kínálatot. Jó estét kívánok, köszöntöm Önöket, ez itt a Győr Plusz Televízió konkrét című műsora, a konkrétban pedig pályaválasztással és szolgáltatási szakképzéssel foglalkozunk, amelyben igazi szakember lesz a segítségünkre, Andrássy Katalina, győri szolgáltatási szakképzési centrum főigazgatója. Jó estét kívánok, főigazgató. Jó estét kívánok, köszönöm a meghívást. Én a felvezetőben mondtam, hogy pályaválasztás, ez egy nagyon fontos kérdés. Ugye 8. után általában a gyerekek ugye pályát választanak, és sokan azt mondják, hogy ha a gyerek, már az én időmben is ezt mondták, a mai fiataloknál is ezt mondják, ha a gyerek jeles tanuló vagy kitűnő tanuló, akkor mindenképpen menjen gimnáziumba, nagyon jó gimnáziumaink vannak, de vannak itt nagyon jó szakképző intézmények is. Mikor és kinek érdemes szakképző intézményt választani, és pontosan miért? Hát először is a pályaválasztásra visszatérnék, mert ugye a felvezetőben mondta, hogy mennyire fontos. Én azt gondolom, hogy egy pályaválasztás a fiatal tanuló életében nagyon fontos, döntő jelentőségű. Elhangzott, hogy 8. osztályban, én már egy kicsit visszább mennék, már 7.-8. osztályban muszáj elkezdeni ezen gondolkodni. Ezen el kell gondolkodni a szülőnek, osztályfőnöknek és a tanulónak egyaránt. Én azt szoktam mondani, hogy ne csak a tanuló önálló döntése legyen az, hogy esetleg milyen rendet, melyik szakképzőiskolát választja a tanuló, hanem legyen ez egy közös döntés, miért is legyen közös döntés. Azt gondolom, hogy a szülő ismeri legjobban a tanulót, utána következőleg pedig az osztályfőnök, szaktanár. Ők tudják, hogy reálból, vagy esetleg humán tárgyakból jobb-e, tudják az irányultságát, lehet, hogy már valamilyen szakma iránt, akár szülői indítatásra, vagy baráti indítatásra már tudja, hogy mi szeretne lenni, ez a kisebbik csoport. És nem utolsó tény az, hogy milyen tanulmányi eredménye van, és itt jön be, itt kapcsolódnék itt a gimnáziumokhoz, hogy nem mindegy, hogy milyen tanulmányi eredménye, milyen középfokú iskolát választ, illetve a sorrendet hogy állítja föl. Nagyon jó gimnáziumaink vannak, mint tudjuk Győrben, de én mégis azt gondolom, hogy aki még nem döntötte el, hogy ő biztosan orvos, jogász szeretne lenni, és ennek megfelelően kitűnő tanulmányi eredménnyel bír, annak a lehetőségét nem lehet kizárni, hogy valamilyen szakképesítést tanuljon. Meg kell nézni a palettát, akár nálunk a Szolgáltatási Centrum 11 tagintézményében, akár Győrben a másik centrum 8 tagintézményében. És utána lehet dönteni, ahogy már elmondtam, nagyon fontos, hogy ne egyéni döntés legyen. Sajnos volt már rá példa, hogy a tanuló vagy ki lett zárva a döntésből, és csak a szülők döntöttek, akkor is rosszul sülhet el, illetve a tanuló saját akarata irreális vélemények alapján az is rosszul dőlhet el, hogyha csak ez válik, és ez íródik a papírra. Mit tudnak kínálni a győri szakképző intézmények szemben, vagy a gimnáziumok mellett, mert ugye a gimnáziumok, nem a gimnáziumok ellen szól ez a műsor, hanem a szakképző intézmények mellett. Tehát mi az, amiért és akinek érdemes az inkább a szakképző intézményt választani, természetesen szülő és a tanár segítségével? Hát aki a Szolgáltatási Centrum tagintézményébe szeretne jelentkezni, az hát a teljes igénye nélkül így sorolnám, hogy milyen területek iránt érdeklődhet, vagy érdeklődjön. Turisztika, vendéglátás, közgazdaság, ügyvitel, pedagógia területe, szépészet terület, logisztika és vendéglátás, turisztika, tehát akár szakközépiskolában szakács, cukrász, pincérről van szó. Hát mit hagytam még ki, sport ágazat is van, és nyomdaipar, tehát nagyon széles a palettánk. Azt szoktam mondani, hogy a műszaki területet ezek a területek mind kiszolgálják, mert amíg a műszaki területen esetleg egy autógyártásról beszélünk, addig az autógyártás mellett is kell egészségügy, kell kereskedelem, kell akár egy ügyvitel, akár egy logisztika, nagyon fontos, akár egy vendéglátás, turizmus, tehát én azt gondolom, hogy ki kell szolgálni a műszaki területet, amit jelentősen erős vonalat képvisel Győrben. Jöjjenek azok a tanulók a szakképzésbe, akik egy kicsit is bizonytalanok azáltal, hogy esetleg a gimnáziumi, erős gimnáziumot tudják-e vállalni 4 éven vagy 4 éven keresztül, illetve biztosan még nem tudják, hogy melyik egyetemre szeretnének menni. A szakgimnáziumok remek lehetőséget nyújtanak arra vonatkozóan is, hogy célirányosan már egy felsőfokú intézménybe is be lehet kerülni, és hát a szakközépiskolában
középiskolában pedig jól felszerelt tanműhelyeink vannak, nagyon jó szakoktatóink, és egy nagyon jó barátságos légkör fogad mindenkit az iskolákba, amit a közelkő pályaválasztási kiállításon és az azt követő nyitott kapuk napján meg is tapasztalhatnak a tanulók. Ja, jól tudom, az a pályaválasztási kiállítás most pénteken lesz, természetesen mi is ott leszünk. Ha már jól felszerelt műhelyek, milyen beruházások és felújítások történtek az elmúlt időszakban, és fognak történni a centrum tagintézményeiben, mert nagyon fontos az, hogy a tanuló jó környezetben, modern környezetben, 21. századi környezetben tényleg megtanulhassa igazából azt a szakmát nagyon jól, hogy jó szakemberré váljon, és aztán mondjuk kapkodjanak érte majd a vállalatok. Hát ez a cél, igen, hogy kapkodjanak érte a vállalatok, vállalkozók, kisvállalkozások. Az ITM, mint fenntartó, nagyon nagy gondot fordít arra, hogy az összes az ország 44 centrumában, minden tagintézménybe folyamatos beruházások és felújítási munkálatok történjenek, annak megfelelően, hogy a 21. századi kihívásoknak megfeleljünk, ahogy ön is mondta. Nagyon fontos az, hogy a gyerek második otthonába úgy menjen, hogy nem leromlott falakat lát, hanem tényleg egy megújult tantermet, butorzata, padlózata, akkor a megfelelő technikával rendelkezve legyenek a tanműhelyekben, tehát ez egy nagyon fontos feladat, mindig is kiemeltként kezelték, akár a külső, akár a belső infrastruktúra fejlesztést. Itt egy pár példát mondanék, például ami már megtörtént mostanában a közeljövőben, a Deák iskolában villamoshálózat felújítása történt meg, a Baross-Krúdi Pálfi és a Szent Györgyi iskolában napelemes rendszer kialakítása történt, és a Győri Kossuth iskolában pedig a lány kollégium teljes épület energetikai felújítása történt meg, ami a közeljövőben vár ránk, és a centrum tagintézményeiben megemlíthetném. A Győri Kossuth iskolában ugyanígy lesz épületenergetikai felújítás a Győri a fiú kollégiumba. A Kossuth iskolában, vagy a Krúdi iskolában tovább folytatódik a villamoshálózat fejlesztése. A Pálfi iskolában tetőszigetelést tervezünk. A Szent Györgyi iskolánál meg kell említenünk, hogy folyamatban van egy hőszigetelési és fűtéskorszeresítés nyilászárók cseréje, amiben Karákos államtitkár úr segítségünkre volt, a Mura iskolában pedig utcoda gépészeti felújítás fog történni. Én azt gondolom, hogy minden iskolánkban az utóbbi évek során nagyon nagy beruházások és felújítások történtek, mind azt a célt szolgálva, hogy minél több gyereknek, tanulónak, fiatalnak vonzóvá tegyük a szakképzést, jöjjenek a szakképző folyamokba, hogy utána őket tartósan ott bent tartsuk, a megfelelő szakmára irányítsuk, és amikor végzett, akkor pedig a társadalom hasznos tagja legyen, és legyen szakemberünk. Nagyon sokat beszélünk az elmúlt időszakban a nyelvtanulás fontosságáról, de szerintem még mindig nem eleget. A centrum tagintézményeiben mi mindent tudnak tenni a nyelvtanulásért, hiszen egyetemre már nem lehet menni nyelvvizsga nélkül, és aztán ott is meg kell szerezni ugye a másodikat. Önöknél hogy működik a nyelvoktatás? Mennyire gyakorlatorientált, mennyire fogadókészek erre azok, akik szakképzésben részesülnek? Másképp működik ez, mint mondjuk a gimnáziumokban? Én azt gondolom, hogy felvesszük a versenynyelvt oktatás területén is a gimnáziumokkal. Jelenleg napokban indulni fog egy projekt, a GINOP 613 pályázat, amit a fenntartó biztosít mind a 44 centrum számára. Ez most novemberben, december elején már elindul, már szerveződnek a csoportok, és ez azt a lehetőséget biztosítja a tanulóink számára, hogy főleg prioritásként a 11-12. Évfolyamosok számára plusz 120 órában tanulhassanak nyelvet, így egy kicsit jobban felkészülve az esetleges nyelvvizsgára, az egyetemre való belépésre, és hát ne felejtsük el, hogy aki nem egyetemre megy, hanem munkaerőpiacon szeretne tovább folytatni az életét, azoknak is kell minél egyre több munkahelyhez nyelvvizsga, és hát ezt szeretnénk ezzel a pályázattal megerősíteni, hogy ők egy plusz órászámban tanulják a nyelvet. Az elmúlt időszakban nagyon sok iskolaigazgató járt itt nálunk, mindig megkérdeztem tőlük ilyen-olyan eredményeik, vagy sikerességük nyomán, vagy okán is, hogy mi az, amire igazán büszkék a centrum igazgatónője, mi az, amire igazán büszke, mi az, amit eddig elértek, és amire büszke lehet, és mi az, ami a közeljövőben önök előtt áll, mint feladat.
Én azt gondolom, hogy mind a 11 tagintézményre büszke vagyok. A 11 tagintézményünkben 7 győri tagintézmény van, 2 csornai és 2 móvári. Itt a felújításnál nem mondtam, de önállók is vannak felújítások, csak priorizáltam a győri iskolákra. Én legbüszkébb arra vagyok, hogy a beiskolázási adataink nagyon jók, tehát jónak mondható. Egy pár helyen vannak még olyan, van még olyan hiányosság, amit egy kicsit erősíteni kell, ez főleg a szakképző, a régi szakmunkás képzés beiskolázása. De én azt gondolom, hogy jó úton haladunk, jó helyen vagyunk, Győr egy frekventált hely. A gyereklétszám az egyre kevesebb, vagy hát a demográfiai hullám is ezt mutatja, de ennek ellenére az iskolaigazgatók, a pedagógusok, a tantestületek mind a 11 tagintézményben megtesznek mindent azért, hogy a beiskolázási adataink jók legyenek, és hogy minél több gyerek jöjjön a szakképzésbe különféle programokkal. Az iskolaigazgatók személyesen mennek ki az általános iskolákba propagálni a saját intézményüket, tehát azt gondolom, hogy ez az időszak erről szól, a pályaválasztás időszakáról, hogy a 7-e, 8-a sokat megszólítsák, és kellő számú jelentkező után megteljenek a szakképzőiskoláink. Büszke vagyok, még egy pillanat, büszke vagyok mostan közelmúltban látott napvilágot. Az az eredmény, amire a Kródi iskola igazgató asszonya is itt volt éppen önöknél, hogy az utóbbi 5 év teljesítménye alapján ők lettek a szakközépiskolákból a legjobbak, az országosan. Én azt gondolom, hogy a tantestületnek itt meg tudom köszönni azt a munkát, ami emögött áll, mert azért nem kis munka volt emögött, hogy elsők lehettek országosan, de én itt mind a 11 tagintézménynél föl tudnék sorolni olyan sikereket és különböző helyezéseket, díjakat, amiket nyertek és nyernek a tanulóink. Ezeknek, mivel nincsen erre idő, hogy mint a 11 iskolánál ezt felsoroljam, bátorítom a kedves nézőket, hogy menjenek el, keressék fel a mi honlapunkat, www.gyösszösszösszö.hu-n, és azon belül pedig föl tudják keresni a 11 tagintézményünk honlapját, és ezeken a honlapokon napra kész információk vannak. A sikerekről is, az esetleges leendő versenyekről, a közeljövő történéseiről és a múlt remek eseményeiről. És amit részben már említettünk, pénteken, tehát pályaválasztási kijelentés, ide is érdemes lesz elmenni. Önök milyen plénumon, milyen fórumon képviseltetik magukat? Az önök életében miért fontos ez a pénteki esemény? Hát a pénteki esemény azt gondolom, hogy itt a Győrben minden egyes szakképzőiskolának egy nagyon fontos esemény. Nagyon-nagyon készülünk rá, minden iskola megmutatja magát az egyetemi sportcsarnokba, és már több éve lehetőséget kapunk arra, hogy egy szülői értekezleten is bemutathassuk az iskoláinkat. Ugye mind a két győri centrum, illetve a tankerületnek az iskolái. Ezek a szülői értekezletek az E-épületben lesznek 11 órakor, illetve 15 órakor, gondolván arra is, hogy van, aki esetleg délutánra megy dolgozni, van, aki pedig délelőttös, hogy mind a kettőt elérjék. Én bátran mondanám a szülőknek, hogy keressék föl a kiállítást. Minden egyes iskola megmutatja úgy magát, hogy bepillantást lehet nyerni az ott folyó munkába. Minden egyes szakterület egy kicsit bemutatkozik. Egész nap, tehát egy reggeltől délután 4-ig ez megtekinthető, és aki még esetleg bizonytalan, azt pedig szeretném kérni, hogy jöjjön el a szülőértekezletre, ott bővebb tájékoztatást fog tudni kapni az időpontokról, amiről majd én is mindjárt egy pár gondolatot mondok, 3 legfontosabb időpontról, illetve a szakképzési centrumok kínálatáról, és talán egy kicsit akkor könnyebb lesz a döntés. Jöjjenek, várjuk Önöket szeretettel. Jó, akkor a 3 időpontot gyorsan mondjuk el még, igen. Jó, mert aztán lejár a műsoridőnk, mert tudom, hogy mindegyik intézményről külön lehetne beszélni, igen. Szóval 3 fontos időpont, igen. A közeljövőben. Nagyon fontos időpont a december 7-e, amikor az írásbelire kell jelentkezni, tehát a jelentkezés a központi írásbeli felvételire, közvetlenül a központi írásbeli felvételi vizsgát szervező intézménybe. Ez a legfontosabb, hogy december 7-ig ennek meg kell történnie, és utána mondanám, hogy mikor van ez a írásbeli, az pedig január 19-én szombaton, és van egy pótnap, hogyha valamilyen olyan probléma viszmajor következik be, például mondanám, hogy esetleg egy kórházi betegség, amiről természetesen igazolást hoz a tanuló, akkor egy héttel később 24-én meg lehet írni ezt a felvételit. Szuper. Főigazgató asszony, ha máskor nem pénteken találkozunk a pályaválasztási kiállításon, köszönöm szépen, én legalábbis sokkal okosabb lettem, remélem azok
azok is, akiknek fiatalkorú gyermekeik vannak, és mondjuk szakképző intézménybe mennének tovább tanulni. Köszönöm szépen, hogy mindezt elmondta nekünk. Köszönjük szépen, és irány a szakképzés. Köszönöm. Kedves nézőnk, ez volt már a konkrét, a hét első konkrétja. Szerdán újabb téma, újabb vendég vár majd önökre. Egyébként a Jedlik iskola igazgatója lesz a vendég, szintén nagyon jól szerepeltek egy országos felmérésben. Akkor már Kárpát Zsolt számít a figyelmükre, addig is vigyázzanak magukra, a viszontlátásra. A műsorvezető ruházatát a Carlo Benetti és a világmárkákat is forgalmazó Griff Collection üzlethálózat biztosította.